A ninjutsu egy harcművészet, ez egy tradicionális dolog, az a különbség a harcművészet és a küzdősportok között, hogy a küzdősportok arról szólnak, hogy ki a jobb, ki az erősebb, ki fog kit legyőzni, ki a bajnok. A harcművészet az egy kicsit más, az önmegvalósításról szól, arról szól, hogy hogyan tudunk igazából saját magunk fölé emelkedni, ugye? Tehát körülbelül ezt tudnám fő különbségnek föltenni, hogy a búdó útjában saját magunkat kell, hogy legyőzzük, a küzdősportokban pedig ugye mindig az ellenfelet. Ugye ott ring van, bírók vannak, 2 perces egy menet és a többi különböző szabályok szerint. Ninjutsuban nincsenek szabályok, általában ezért minden lehetőségre igyekszünk fölkészülni, aminek az a lényege, hogy tulajdonképpen nem azt tanuljuk, hogy most ha így támadnak, akkor így kell védekezni, ha úgy támadnak, úgy kell védekezni, hanem megtanuljuk az alapelveket, azokat, hogy hogyan kell harcolni tulajdonképpen, mert a harc az nem más, mint egy küzdelem életre, halálra. Tehát a harcot azt ott határozzuk meg, hogy életről halálról szóló küzdelem. Tulajdonképpen, ha nem életről és halálról van szó, akkor az nem harc, akkor az bunyó, verekedés, balhé, bármi ilyesminek nevezhetjük. A harc az viszont ott arról szól, hogy ott igenis meghalhatsz, ott igenis levághatják a kezedet, lelőhetnek, elvághatják a torkodat. Általában harc közben nem egy ellenfél van, általában mindig több van. Ninjutsu arról szól, hogy mi kerülni akarjuk a kontaktust, kerülni akarjuk az erőszakot. Úgy is mondjam, hogy ez a keleten népszerű, az ahimsa elv, ugye az erőszak nélküliség. Az erőszak nélküliség elve az arról szól, hogy tulajdonképpen nem akarok harcolni, nem akarok verekedni, hagyjatok békén, inkább elszaladok, inkább elfutok. De vannak olyan lehetőségek az életben, vagy olyan alkalmak, amikor nincs lehetőség elfutni, amikor vigyáznod kell a családodra, a gyerekeidre, bárki másról, szeretteidre, vagy csak valamire, ami értékes neked, és ezt nem engedheted veszni. És akkor bizony, akkor lehet, hogy oda kell állnod. Viszont ha nem úgy állsz oda, hogy én most itt meghalok ezért a dologért, akkor abból nem biztos, hogy te jössz ki győztesen. Mert az ellenfél se úgy áll hozzá, hogy ő most itt van, ő csak el akar venni általában, vagy meg akar alázni, vagy akar szentségteleníteni, és a többi, és a többi. Na most amikor én ezt ugye nem akarom, akkor ugye ellenállok, akkor elkezdek. Akkor teszek erőfeszítés, hogy ne az legyen, amit ő akar. Ugye és itt jön elő az önmegvalósítás része a dolognak, hogy nagyon fontos, hogy nem dühből akarunk harcolni. Tehát le akarjuk győzni a gyűlöletet, ami itt van. Mert amikor dühből harcol az ember, csak azért, hogy ki a jobb, ki mit csinál, vagy kinek van igaza, akkor az igazából csak félelem. És a félelem, ugye az Yoda mester is mondja, a Star Wars-ba tudod. Szóval a félelem, szabad félni. A félelem rettegés, szül a rettegés gyűlöletet, a gyűlölet az erőszak háború. Tehát erről szól az egész. Ugye a legfelsőbb dolog, illetve az alapdolog, hogy saját magadat kell legyőzni legelőször. Saját magadban kény, düh, mohóság, illúzió, büszkeség, irigység, ezek az igazi ellenségek. Őket kell legyőzni. Ezt tanuljuk.